Sziasztok! December 11-e van, és jövök egy újabb videóval. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és mára egy olyan témát gondoltam hozni, hogy hogyan éld túl a nehéz időket. És nekem erre van persze nyilván nem a leges-leges legnehezebb időket, de amikor ilyen hétköznapi nehézségben vagyunk, akkor szerintem a humor az nagyon-nagyon fontos. Például erre hozok majd 2 személyes példát, hogyan tudok én saját magamon nevetni, de hogy nyilván amikor már kicsit depisek vagyunk, akkor ez a humor nem segít, akkor már erősebb, combosabb segítségek kellenek, de nyilván ilyen is van, amikor ledönt minket ugye a lábunkról, nem betegség formájában, bár valószínűleg akkor utána jön egy ilyen megfázásos, akármicsodás időszak is, de úgy lelkileg, amikor így padlóra kerülünk, na ez a humor, ez akkor nem segít. Viszont amikor így, nem tudom, kicsit nézeteltérésünk van valakivel, vagy most elmondok egy személyes példát, illetve 2, ugye nekem diszlexiám és diszgráfiám is van. Ugye korábban valaki megjegyezte, hogy hát ha így olvasna, valaki nem mutogatná, és hát itt üzenem, vagyis nem üzenem, hanem mondom, hogy ugye nekem még nagyobb kihívás, hogy akinek ilyenje van, még nagyobb kihívás így egyrészt olvasni, másrészt hangosan így kamera előtt olvasni, mert akarva, akaratlanul is így összeolvadnak, felcserélődnek. Az agyunk, mintha egy ilyen játékos kis huncut valami lenne, és például a G betűt, meg ezeket a dupla betűket rendszeresen írom fordítva, tehát a G, meg az Y-nak szóval, hogy így és hiába nézem át, mindig ugyanazt látom, tehát a hibát nem fedezem fel. Úgyhogy pont ezért is gondoltam, hogy akkor belevágok, és legalább egy kicsit olvasok, és megpróbálok mindig felkészülni, de hát van, hogy elakadnak a nyelvem, az agyam és a 2 között lévő dolgok. A másik, hogy diszgráfiám is van, juhé, ami azt jelenti, hogy ugye én nagyon szeretek kézzel írni, de ha másoknak vagy üzleti dolgokat írok, akkor tuti biztos, hogy nem fogok kézzel írni, mert pillanat, csak nagyon melegem lett. Szóval egyszerűen nem tudok. Nagyon szerintem elég jól fogalmazok, de nem tudok normálisan írni. Szóval, hogy én egy mondatot nem tudok úgy leírni, hogy a Google Google javító ne javítsa ki. Tehát, és ezt azért mondom, mert tegnap visszakaptam egy magyarázatra egy ilyen pár sort, hogy magyarázzam már el, hogy ez alatt mit is értek, és amikor elolvastam legalább egy 12 órával, vagy egy nappal később, már nem tudom pontosan, akkor annyira jót nevettem magamon, hogy Úristen, hát milyen szóval mindegy, ezt se tudom kimondani. Ugye? Szóval, hogy milyen krix-krax dolgot írtam oda le, és hát nem csodálom, hogy nem értette az illető. Úgyhogy utána kifejtettem normálisan, hogy érthető legyen. Úgyhogy szerintem nagyon fontos ez az önkritika, és magunkon nevetni, de nem kinevetni. Szóval ez nagyon-nagyon fontos, hogy például amikor engem is gyerekkoromban szerintem sok mindenkit így kigúnyoltak, vagy kinevettek, na az nem ugyanez, mert abban bántó szándék van. Ebben, amikor én így kinevettem ezeket a hibákat, vagy akár azt, hogy így felvállalom azt, hogy így felolvasok, az nem kinevetés, csak egyszerűen viccesnek találom, hogy Úristen, tényleg miket írtam. És ezen a ponton itt nagyon fontos megjegyezni, hogy amikor pláne gyerekkorban mennyire nagyon-nagyon fontos az, hogy ne szégyenítsük meg, ne gúnyoljuk ki, ne nevessük ki. Nekem például mondott valaki olyat, hogy nem tudom, 10 éves voltam, általános iskolába jártam, hogy ne énekelgessek, mert rossz a hangom. Eközben az énektanár úgy gondolta, hogy az énekkarban a helyem. Tehát, hogy ez nyilván nem arról szólt, hogy nekem milyen a hangom, és milyen csúnyán énekelek, hanem másról, azt most mindegy, hagyjuk. De hogy ez nagyon fontos, hogy
egyrészt, hogy ne tegyünk ilyet, a másik pedig, nyilván gyerekkorban ez nehezebb, de felnőtt korban már ne hagyjuk, hogy kigúnyoljanak, vagy kinevessenek, hogy álljunk ki, és védjük meg magunkat. Mi vagyunk az én a legfontos nekem, én vagyok a legfontosabb. Erre van egy tök jó példa, amikor a repülőgépen lenyomják ezeket a maszkokat, nem azért, mert leesik a gép, csak azért, mert váltakozik az oxigénhiány benne, akkor az a fontos, hogy először magunknak tegyük föl, hogy utána tudjunk a többieknek segíteni. Tehát ez most lövésem sincs, hogy miért mondtam ezt a példát. Na, hát sok példát hozok ma arra, hogy miért lehet az embernek kinevetnie magát. Úgyhogy igen, először magunkat védjük meg kell magunkat védeni, mert senki más nem fog, illetve lehet, hogy megfog, de lehet, hogy időben csak később, vagy akkor is, hogyha én ki tudom tenni a határaimat, és meg tudom magamat védeni, akkor azzal egy tekintélyt fogok kivívni, hogy aha, ezt vele nem lehetett megcsinálni. Aha, itt van ennek a határa. És lehet, hogy nem leszek neki szimpatikus, és akkor mi van? De hogyha, meg lehet, hogy pont ettől leszek, hogy hát ez itt nem hagyta ugyanazt, mint a többiek. Úgyhogy igen, szóval a humor, a határok kitétele, ezek nagyon fontosak, és egyébként azáltal, hogy kitesszük, tudjuk, hogy hol a határ, hogy velem így nem lehet beszélni, hogy lehet velem viccelődni, lehet rajtam akár nevetni is, de nem mindegy, hogy hogyan, ha ez nekem már sértő, akkor azért én emeljem föl a szavamat, hogy ez itt már nekem nagyon nem esik jól. Pláne, hogyha mondjuk valaki számunkra közelebbi viszonyban vagyunk valakivel. Úgyhogy ez is a túlélésnek, a nehéz helyzetnek, ez igazából a megelőzése, de ha már benne vagyunk, sosem késő kitenni a határainkat. Szóval a humor és a határkitétel. Úgyhogy mára ezt a kettőt hoztam, és holnapra fogom hozni a vágyfalnak a további részét, de hogy elemezgessétek, hogy mit szeretnétek jövő évben, legyen sok érzelemgazdag terv, nem kell sok, csak területenként, ha már van 3, akkor az már nagyon-nagyon jó. És akkor felolvasom, amit mára húztam, mert mára is passzol a dolog, és remélem nem fogok hibázni. A gyík medicinát húztam mára. Szelíden hagyd, hogy átjárjon a napfény gyógyító ereje. Ha egy részet hiányozna, hagyd, hogy magától előjöjjön, és feltöltődve utána utat törjön mindennek, amire szüksége lehet. A gyíkmedicína. A gyíkmedicína orvosság a fényhiányos időkben. Segít feltölteni a készleteidet akkor is, amikor úgy érzed, teljesen kimerültél, és nem látod a kiutat sem, hogy merre indulj tovább. Pihenj, ne akarj. Semmit és senkit önmagadon kívül. Csatlakoztasd leszakadt részeidet, és hagyd, hogy feléledjen, létrejöjjön, megszülessen az, aminek meg kell. Várd, és hívd az utat. Az utat és az újat is. Mi kell ahhoz, hogy megtaláljam azokat a részeimet, amiket elhagytam. Virága a pázsitfű, színe a világos zöld, ásvány a krizokolla, megerősítés. Tudom, hogyan töltődjek és pihenjek. És egy nagyon fontos, amit most is elkövettem, nagyon sokszor elmondtam, hogy hibázom és bakizom, miközben olvasok, és ez teremtő erejű, úgyhogy erre is nagyon vigyázni kell. Túl sokszor nem mondjuk el, mert azzal teremtünk is, úgyhogy remélem azért valamelyest élvezhető volt a gyík medicínának az üzenete, és nagyon szépen köszönöm a figyelmet, meg hogyha ma is jöttél és megnéztél, holnap is fogok jönni, és Kriszti voltam, az életfűszeres, és létszi, ha tetszenek a videók, a témák, akkor légy szíves, iratkozzál föl, és ajándékozzál meg engem, hogy a kedvemnek így kedvezzél, és jó lessen nekem. Meg hát ugye nyilván neked is jól fog, mert kapod az üziket. Na, sziasztok, puszi!